Bentham nevű angol jogfilozófus, ha így szabadna mondanom, azt mondta, hogy a jogi szabályozás alapvető feladata, hogy minél több embernek minél több boldogságot biztosítson. Hát ez nem biztos, hogy sikerült. Az én főnököm, Őrsi Gyula mindig azt mondta, hogy a jog arra való, hogy derülátóan kedvezőtlen értékelésbe részesítsük az életet. Tehát alapvetően kedvezőtlen, de nem azért csukjuk be, mert amit csinált, hanem azért, hogy a jövőre nézve ő és mások, generális és speciális prevenció, ilyet ne csináljanak. És végül a normativizmus atya Hans Kelsen azt mondta, hogy ha a jog eltér az élettől, annál rosszabb az életnek. Ugye a jog ez egy rendkívül erős szabályzó, társadalmi szabályzó eszköz, amely képes fehérből feketét, feketéből fehért csinálni. Példa. Bizonyos vallási eredetű jogokban nő nem örökölhet. Nyíltan nem lehet szembe menni a papsággal, mert borzasztóan erős. Ilyen körülmények között valahogy a gazdagabb családokban, értelmiségi családokban meg kell ezt a problémát oldani, mert ha a professzor bácsinak csak egy lánya van, ha a nagyvállalkozónak csak egy lánya van, és otthon nem örökölhet, akkor el fog menni nyugatra. Ezért aztán a parlament törvénybe kimondta, hogy bizonyos mértékű hagyaték felett, ha egyetlen örökös lány, a lányt fiúnak kell tekinteni. Fikcióval megoldotta a problémát. Maradt a tradíció, és lett más a modern élet. Vagy nem sokan tudják, hogy az állam elleni összeesküvésnek a tényállását 1921-ben a Tanácsköztársaság ellen hozta a Horthy rendszer, de ennek alapján ítélték el Mindszenty hercegprímást, Rajk Lászlót, majd 1956 után Nagy Imrét is. Tehát a jog egy hihetetlen erős társadalmi szabályzó erő. A jog lényege a norma, egy általános magatartási szabály, abban különbözik minden más magatartási szabálytól, erkölcstől, illemtől, hogy a jogszabály mögött ott van az állam kényszerítő ereje. Potenciális kényszerítő erő ez, mert ha azt tesszük, amit a jogszabály mond, akkor ez nincs. De ha nem tesszük, abban a pillanatban beléphet az állam kényszerítő ereje. Illemszabály, hogy én a nőknek kezi csókolommal köszönjek, bár eszem ágában nincs megcsókolni a kezét, de hát ez egy illemszabály. De ha ez illemszabály például a hitleri Németországban úgy alakul, hogy aki nem Heil Hitlerrel köszön, az Ordnungswidrigkeitet, tehát szabálysértést követel, és 30 napos közmunkával büntetendő, abban a pillanatban az illemszabályból jogszabály lett. Tehát a jogban a különleges tulajdonképpen az állami kényszerítő erő. Nem véletlen ezért, hogy a lakosság túlnyomó többsége a jogban a büntetőjogot látja. Főleg öregasszonyok borzasztóan szeretik halált rá, ugye? Tehát ki a felelős, stb. Tehát a büntető erőt látja. Holott például a gazdaságban, amiről ugye tulajdonképpen az én szakmám, ott a jogszabályok túlnyomó többsége nem kötelező jellegű, diszpozitív, ami azt jelenti, hogy a törvény mintákat, magatartás mintákat állít fel, azt mondja, hogy általában így kell társasági szerződést kötni mondjuk egy Kft-nél, így kell adásvételi szerződést kötni egy adásvételnél, de ha nektek nem jó, a ti speciális életviszonyaitokra nem felel meg, térjetek el tőle. Tehát a gazdaságban tulajdonképpen magatartás mintákat nyújtunk, amelyet aztán alakít az élet a maga módjára. Ugye nem lehet futballt se játszani, ha nincsenek játékszabályok. A gazdaságban tulajdonképpen a jognak az az egyetlen feladata, hogy megállapítsa a játékszabályokat. Na most ilyenkor nem szabad az értelmet keresni, a rációt. Mert ugye teljesen értelmetlen, hogy a futballban kézzel dobják be a labdát, holott lábbal üzött sportról van szó. Teljesen értelmetlen az offside szabály, de a szabály ez. Miért nem jogi személy egy magyar BT vagy KKT? Csak. Itt a válasz, itt a ráció, ugye? Tehát ez persze nem ennyire egyszerű, mert ez a tradíciókból következik. Tehát tulajdonképpen az osztrák-magyar monarchiában sosem volt a KKT-BT jogi személy, szemben a franciákkal, ahol mindig az volt. Tehát ennek vannak objektív alapjai is, de tulajdonképpen a jogi szabály egy szabályrendszert ad a gazdaság számára, amelyben a gazdaság szereplői lubickolhattak. Kicsit más a helyzet a közjogban, mert az európai modern állam leglényegesebb része, hogy jogállam.
A joguralma, az állam önkorlátozó hatalom, az állam is alá van vetve a jognak. Én tőlem egyszer megkérdezte egy miniszter, mert valami jogszabálysértést akart elkövetni, és mondtam neki, hogy nem lehet, mert a jogszabály így szól, ahogy szól. Azt mondja, akkor miért vagyok én miniszter, ugye? Tehát ha ő egyszer miniszter, ugye, akkor hát nem kéne betartani a jogszabályt, de ezt nem lehet. Tehát a modern államban, joguralomban ennek sok előnye van, főleg a diktatúrákkal szemben, de sok hátránya is van, mert a társadalomnak kiöli a társadalomból az önszabályzást, az önvitarendezést, tehát túlzottan eljogiasodtunk. Régen is egy nagy professzor, Grossschmidt Béni, aki időnként, ha nacionalista kormány volt Magyarországon, magát Zsögöt Benőnek hívta, ezen sok joghallgató elvérzik, mert azt hiszi, hogy ez két különböző ember. Tehát ugye pedig ő csak alkalmazkodott a mindenkori politikai kurzusokhoz. Ő mondta azt, hogy mit lát a kollega úr, ha lenéz a Gellért-hegyről, mit lát? Azt mondta szerencsétlen, hogy embereket, meg villamost, a helyes válasz jogtárgyakat és jogalanyokat. Tehát tulajdonképpen itt ebben egy bizonyos fajta baj is van a jogállamisággal, erre a későbbiek során még vissza fogok térni. Na már most a konferencia alaptémájára visszatérve, a jogalkotásban az a jó, ha csak ráció van. Tehát amikor én jogot csinálok, akkor az értelmemmel kell foglalkozni, az én hitem mellékes, mert voltak éppen egy kormányzati szakértő, minden kormánynak dolgozik, nem az én dolgom, hogy milyen kormány van hatalmon, hanem a lakosságé. Én nem is megyek el választani, mert nekem ehhez semmi közöm. Tehát ott csak a ráció számít, ugye? A ráció számít, ez a jogalkotásnak a birodalma. Ahol már a hit számít, a hit az a jogalkalmazás, mindjárt mondok rá példát, ugye? És ahol az érzelem az a mi fejünk, a jogtudat. A jognak ez a három eleme van, jogszabály, jogalkotás, jogalkalmazás és jogtudat. Ma mutattak nekem Székesfehérváron, mert ott voltam délelőtt jogásznapon, mutattak egy klassz jogszabályt, egy községi önkormányzati rendeletet, ami azt mondta, így szól a jogszabály, a község területén világító égi testeket, a körtére gondol, tehát elhelyezni csak olyan magasságban lehet, ahol az emberek és a tehenek a farkukkal nem verik le. Itt a ráció, a túl nagy farok néha hátrány. Nem mindig, de van, amikor ugye már hátrány. Ez a jogalkotás, itt csak a ráció működik, a tiszta ész működik, ugye? És a jó magyar nyelv működik, mert óvni kell, mondta Schmidt Pali is, a nyelvet. Szóval ugye itt jön a ráció. Most jön ugyebár a jogalkalmazás, ott már van hit. Tehát például ugye a bírói mérlegelés. Nemrégen egy jelentős, hát szóval egy ismert színészt elítéltek erőszakos nemi közösülésért, olyan tényállás mellett, hogy a bírónak el kellett döntenie, hogy a nő mond igazat, vagy a férfi. Semmi más nem volt lényegében, mert nem voltak erőszakosságra emlékeztető nyomok, nem volt tanú, stb. Ő hit a nőnek, és nem hit a másiknak. Mérlegelt, és a mérlegelés eredményeképpen hozta ki. Jogalkalmazásban tehát már van hit. És ami erről az esetről Magyarországon a lakosság fejében van, amire már vannak ugye, ilyen alkalmi, nagyon kicsi, de kicsi körre kiterjedő közvéleménykutatások, érdekes módon a megkérdezett nők többsége azt mondja, hogy a férfit nem kellett volna elítélni, a férfiak többségen pedig azt mondja, hogy igenis el kellett volna ítélni. Ez például a családon belül erőszakra, vagy bármi másra a lakosságnak a jogtudata. És ez a három tulajdonképpen egymással nem egyezik. Na most menjünk tovább. A jognak a legmozgékonyabb, legflexibilisebb része az a jogalkotás. Mert a papír türelmes. A papírra azt írok rá, amit akarok. Ha van mögöttem gépfegyver, ha van mögöttem még hatalom, akkor ugye nem véletlen, hogy a radikális forradalmak azonnal hihetetlen erős törvényalkotás. Nézzük a francia forradalmat, a napóleoni törvényeket. 10 év alatt egy teljes jogrendszert építettek ki. Vagy vegyük ugye a szocializmusban a szovjet forradalmat, ugye a nagy októberi szocialista forradalom utáni mindent eltörölt. A régi szokás nem jó, a régi bíró nem jó, mi kell? Az ő törvénye. Tehát a forradalom, a revolúciós átalakulásnak az élén természetszerűen ugyebár a törvényalkotás van.
Egészen más a helyzet a jogalkalmazása, az már lassabb, és a leglassabb persze a jogtudat. Hiába mondtuk a szocializmus idején, hogy a társadalmi tulajdon sokkal fontosabb, mint a személyes tulajdon. Aki az Urániából hazavitte a égőt a kolesba, az a kollégium hőse volt, és aki kivett a kolléganője társaságából 10 forintot, az egy szégyenteljes dolog volt. Tehát a leglassúbb rész a jogtudat, a leggyorsabb rész az a jogalkotás. Egyszer még 88-89-ben a kormánynál dolgoztam, és akkor mondta a miniszterelnök nekem valamikor, hogy mondja, alkotmányos ez? Hát mondtam, hogy az nem. A törvényes, ez nem tudta, hogy a kettő ugyanaz, az se. Azt mondja, de meg lehet csinálni? Mondtam, hogy persze meg lehet csinálni. Maga meg tudja csinálni? Persze meg tudom. Ha hazamegyek, aztán hónap behozom. Mondom, elnézést kérek, szabad visszakérdezni? Azt mondta, hogy tessék. Mondom, engedelmeskedik még a rendőrség és a hadsereg önnek? Tehát a jogalkotásnak csak egyetlen pillanata, egyetlen problémája van, hogy vagy van a hatalom, vagy nincs. A jogtudat az egy sokkal nehezebb, az az öreg ember. Én mindig azt szoktam mondani, hogy egy fiatal ember az egyik nap itt van, a másik nap ott van, ide szalad, oda szalad, stb. Azt mondják neki, hogy holnap reggel utazzon el Ausztráliába, megfogja a fogkefejét, sokszor az se, és elindul Ausztráliába. Ugye, ha nekem mondják azt már, aki voltam kb. 20-szor Ausztráliában, akkor ugye én merengek, hogy milyen évszak van, vesznek-e bizniszt, hol fogok lakni, és stb. Miért igyak én minden nap mást? Már mindent ittam. Miért menjek én egy másik kocsmába? Nem megyek. Néha itt is az előcsarnokban azért nézelődtem, ilyen női álmok persze még vannak. No de, az ember végig gondolja, hogy mekkora balhé lehet ebből. Utána még bevág 3 fél decit. Hazamegy, befordul a falnak és alszik. Ez a jogtudat. Ez a jogtudat. Na most igazába véve persze, ugye azért egy jogalkotásnál ma már tudományos módszerek vannak, a Chicago iskola, föl kéne mérni, hatástanulmányokat kell csinálni, azért nem csináltunk egyet se az elmúlt 20 évben. Tehát hatástanulmány, meg kéne nézni a továbbgyűrűző társadalmi hatásokat, meg kéne nézni a költségeket. Ez ma már egy modern jogalkotásba beletartozik. Nagyon nehéz, mert akkor kiderülne, hogy adott esetben azt a jogszabályt nem kéne meghozni. Egy amerikai felmérés szerint nem tudom mennyi gyerekbalesettel kevesebb lenne, ha minden vasút mindig alagúton menne át. De ez annyiba kerülne, hogy inkább elviseljük az évi 3 vagy 4 gyerekbusz balesetet, ugye, amely nem tudom hány gyerek halálába kerül, mert a társadalom nem tudja elviselni azokat a költségeket, amely egy teljes befedés esetében történne. Tehát igenis költségelemzésre szükség van. Az se jó, ha egy jogalkotás nagyon elszalad. Ezt úgy szoktuk hívni, hogy programadó, húzó jogalkotás, amely csak a jövőt nézi, ugye? A másik oldalról a személyi és a tárgyi előfeltételeket meg kell teremteni. Hát ezt a régi német dogmatika úgy fejezte ki, hogy a jogszabály a Seinet, a létezőt szabályozza, de miért? A Zoller miatt, tehát jövőre kívánja irányítani. Hát kérem szépen befejezésképpen 2 nagy problémára szeretném felhívni az önök figyelmét. A modern gazdaságjognak ez a 2 legnagyobb problémája, az első inkább gazdasági, a másik kevésbé. Az első, hogy a multinacionális vállalatok, ugye a világ nemzetközivé vált, nagyon összeszedjük magunkat, még kora délután New Yorkba is lehetünk, ha itt kilőjük magunkat. Tehát a technika fejlődése következtében minden nemzetközivé vált, hatalmas nagy nemzetközi pénzintézetek, nemzetközi vállalatok vannak, akik kiépítették a gazdasági mikrovilágjogot. Szindikált hitelt egyformán lehet fölvenni Ljubljanában, Frankfurtban, Dublinba vagy Zürichbe. Tehát kialakult egy gazdasági mikrovilágjog szokásjogként a multiknak a gyakorlatában, másik oldalról nemzeti államok és nemzeti jogalkotás van, amely ezzel nem tud ugye harcba szállni. Tehát ez egy olyan dolog, amivel az Európai Unió is túl kicsi ahhoz, hogy ezt a mozgást gátolja, de mindenképpen nagyobb erő, mint mondjuk egy Magyarország, vagy bárki más. Tehát nincs még világ makrojog, de van már világ mikrojog. Ez persze a big businessre vonatkozik, és nem a kisvállalkozásokra. Nem véletlenül az Európai Uniónak is egyetlen irányelve nincs a KKT-re, a BT-re, egy van a KFT-re, a nyilvános RT-t, a tőzsdét, a bankot, a biztosítót akarja megfogni, de nem tudja, mert a modern jog nemzeti jog és nem nemzetközi.
A másik, amelyel szeretnék beszélni, ez a jogállammal függ össze. A jogállam az homogén társadalmakra kitalált. A jogállam nyugodt, békés, normális társadalmakra kitalált. Az nem tud működni abnormális körülmények és nem nyugodt körülmények között. Mert akkor ugye baj van. Ami a világon történik a migráció kapcsán, a tömegturizmus kapcsán, a különböző devizális, ugye a repülő pénztőke következtében, ezek nem normális állapotokat teremtenek, és erre nagyon nehéz egy jogállami eszközökkel válaszolni. Még a rendszerváltás előtt jöttem haza egy nyugati nagy demokratikus hagyományokra visszatekintő ország fővárosából, amikor érkeztek a vendégszurkolók, angolok voltak, hogy abban az időben az angol futballhuliganizmus volt a legerősebb a világon, jöttek befele, és ott állt körül, ugye ez olyan 88 körül lehetett, ott állt egy 50-55 év körüli civilbe öltözött férfi a repülőtéren, és időnként egy-egy angolra rámutatott, azt a rendőrök visszafordították, és nem engedték be. Oda mentem hozzá, és mondtam neki, hogy én nem provokálni akarom, de hát ugye én kormányzással foglalkozó jogász vagyok. Szeretném tudni, hogy mi az ő intézkedésének a jogalapja. A pali elmosolyodott, és azt mondta, az én intézkedésemnek nincs jogalapja. Na mondom, kérem szépen, hát én mindig azt hittem, hogy Franciaország egy jogállam, ugye, ahol hát azt mondja, nézze, el kell dönteni, hogy azt akarjuk, hogy ma este égjen Párizs, vagy nem azt akarjuk. Ha azt akarjuk, hogy akkor betartom a jogszabályokat. Mondom, de hát hogy? Szóval nézze, az én rendőri tapasztalatommal 80%-os biztonsággal megmondom, hogy kik lesznek az esti bajkeverők. Ezek most még nem részegek, még nem kápszeresek, ránézek és látom. 80% biztonság. Mondom, és a 20, azt mondja, az a tűrt káló. Az a tűrt káló. Mondom, és nem lesz magának ebből van baja? Szóval miért lenne? Mögöttem áll a rendőrfőnök, a belügyminiszter, a miniszterelnök, az ellenzék, a bíróság, az ügyészség, mindenki mögötte áll. Magyarországon mindenki őt akarnak kicsinálni. Ő mögötte, ott mögötte áll az egész államaparátus, mert nem akarja, hogy Párizs este égjen. De ezt csak jogállammal ellentétes intézkedésekkel lehet meggátolni, mert még nem gyújtották föl Párizst. Az igazi jogállam akkor kezd működni, amikor a Párizst felgyújtották. De még nem gyújtották föl, és ő már intézkedik. Itt az óriási ellentmondás. És mondom neki, hogy ide figyeljen, ezt a nagy hatalmat maga nem használhatja esetleg fel politikai természetű ügyekben? Amire a pali azt mondta, hogy ez nem fordulhat elő. Mondom, miért nem? Azt mondja, mert én állok itt 25 éve, és nem más. Köszönöm szépen.